A Dentium cég több mint egy évtizede magas minőségű fogászati implantátumok és egyéb implantológiában használt termékek gyártásával foglalkozik. A világ számos országában jelen vagyunk, és egyetlen cél vezérel bennünket, hogy a fogászat területén a világ piacvezető cégévé váljunk a kutatás, a fejlesztés, a korszerű termékek, a páratlan ügyfélkapcsolat és az innováció által. Üdvözlöm Önöket, Füzes Zoltán vagyok, a Dentium Kft. Kommunikációs vezetője. Cégünk egy új lehetőséget ajánl partnereinek. Egy olyan megjelenési formát, amely megítélésünk szerint nélkülözhetetlen a 21. században. Csapatunk egy új profillal bővült, melynek köszönhetően egyedi médiaszolgáltatást biztosít ügyfeleinek. Kérjük, nézze meg első forgatásunk anyagát, melyen dr. Huszák András szájsebész látható. A felvétel a főorvos úr magárendelőjében készült, és többek között egy Dentium implantátum beépítését is bemutatja. A velünk együttműködő szakemberek munkáját kisfilmek, videók gyártásával igyekszünk még hatékonyabbá tenni. Ezek a filmek magas minőségűek, és természetesen alkalmasak akár a honlapokon való elhelyezésre is. A forgatások tartalmát előre egyeztetve a megrendelővel közösen tervezzük meg, igazodva az Önök egyedi igényeihez. Ezúttal a 40 darab feletti megrendelések mellé nem csak egy kisfilmet, hanem egy ajándéksebészi készletet, valamint 20% kedvezményt is biztosítunk Önnek. Lépjen be Ön is a Dentium világába. Tartson velünk, legyen a partnerünk.